A nyár utolsó kedvence, a krémes carbonara. Tudom, hogy ez nem az eredeti recept, de én így készítem. Először is egy csomag békönt megpirítok. Majd félreteszem, és fölteszek fél csomag spagetti tésztát főni. Még fő a tészta, körülbelül 60-70 g sajtot lereszelek. Majd 4 egész tojást felverek, és mehet bele bors bőven, só és egy kis szerecsendió. Alapos keverés után hozzáöntöttem a reszelt sajthoz. Közben kifőtt a tésztánk, úgyhogy leszűrtem. A békön zsírján elkezdtem fölmelegíteni ezt a tojásos sajtos egyveleget. Majd jöhetett hozzá a tészta, egy pohárral a tészta főzővizéből és a félretett békön. Majd óvatosan összeforgattam, hogy átsüljön a tojás, de ne legyen rántotta. A végeredmény pedig egy nagyon finom krémes tészta, amit az egész család imádni fog. Ezzel az egyszerű, de nagyszerű recepttel búcsúzom a nyári szünetmentő ebédötletek sorozatomtól. De ne csüggedjetek, már dolgozom az őszi recepteken. Ha nem akarsz lemaradni róluk, kövess be!